Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi történik vele, mit gondol rólatok, mit érez veletek kapcsolatosan. Szóval ilyen mindenféle kérdések, amik majd jönnek, azokat kérdezzük meg, és mielőtt elfelejtem, mondom, hogy már csak bő 2 nap van hátra az 50%-os kedvezményből, úgyhogy aki még szeretne valamit ilyen nagyon kedvezményes áron, azt megkaphatja a leírásban található linkeken, ott van minden szöveg, amit erről tudni kell. Úgyhogy hozzá is kezdünk most. Ne kíméljetek, annyira nem fáradtam el. Mindig kapok új erőt, úgyhogy lehet nyugodtan kérni bármit, amivel tudok segíteni, hogy jobban legyetek, jobban tudjátok megélni az életet. Hát ha pont azt mondom el, amire szükség van hozzá. Úgyhogy most pedig pont arról szeretnék beszélni, hogy mit tapasztal meg az a szeretett személy maga körül, mi az, amivel neki éppen dolga van, gondolatban, vagy esetleg érzésekben, tehát az ő jelenlegi helyzetét, gondolatait, szituációját, szóval bármit, amit tudhatunk, erre kérnék szépen most információt, hogy mi van vele most. Úgy tűnik, hogy ez a személy, ez a szeretett kedves, ő belefáradt abba, hogy önmagával küzdjön. A megadás érzését élem meg itt. Megadja magát annak, ami őt belül emészti, ami belül van benne. Ez a vágy, a szenvedély nem is kicsit, hanem nagyon-nagyon érez, méghozzá a szívének kedves személy iránt. Úgy látszik, hogy ez az előzőnek, vagy hát nem olyan régen volt itt történet, annak a folytatása, vagy annak a következő epizódja, mert olyan, minthogyha itt belefáradt volna tényleg ebbe, hogy küzdjön, nem tudom, hogy kivel, de mindjárt megkérdezzük, hogy ez a bosszúság, erről mit tudhatunk meg, kivel küzd ez a személy, azon kívül, hogy magával, mit tudhatunk meg a bosszúságról. Nos, ami látszik, az az, hogy például belefáradt azzal, hogy ő a családjával megküzdjön, a családja hitrendszerével, a családja szokásaival, a családja elvárásaival. Ő ebben egész egyszerűen belefáradt, ő nem akar más, csak megélni ezt a elképesztően nagy szenvedélyt, ami teljesen megbetegíti őt, úgymond leveszi a lábáról, ugye szép magyar nyelvünk ezt úgy ki tudja fejezni, hogy annyira megbetegíti, hogy leveszi a lábáról, és ágynak dől tőle, mert elege van már abból, hogy ő a régi hitmintáihoz ahhoz igazodjon, ahhoz alkalmazkodjon, és akkor itt most elmondom nektek, hogy éppen ma indul egy olyan folyamat, vagy egy olyan energetikai időszak, amikor pont erről szól, hogy lehetőségünk adódik arra, hogy meglássuk a valóságot. Meglássuk azt, hogy mi volt az, ami eddig ilyen ködként ereszkedett ránk, mi volt az a dolog, ami hazugság volt az életünkben, ami csak a mások akaratát tükrözte, és nem a saját kívánságunkat, a lelkünk, amitől szenvedett. Erre mind az elkövetkezendő időszakokban lesz lehetőség. Ma indul ez a ciklus, és akkor
körülbelül másfél hét múlva csatlakozik hozzá egy még másik energia is, illetve hétfőn is csatlakozik hozzá, és akkor ez így az év végéig eltart ez a különböző intenzitású és mélységű energia, ami pont erre szolgál, hogy nézzünk már magunkba is. Ha már benézünk, akkor ismerjük fel. És a legfontosabb ebben az, hogy akarjuk is megváltoztatni. Tehát lehetséges, hogy megmutatják teljes valójában, csak nem akarunk beleállni, mert talán épp ez, ami itt látszik, hogy meg akarunk felelni a családi szokás meg hitrendszernek, vagy a saját berögződéseinknek. Időnként azt hisszük, hogy az a mi saját akaratunk, de sajnos nem mindig. És egy viszonylag jól eligazító kifejezés lehet, nem 100%-os, de azért a 100%-hoz közelítő, hogy amikor úgy kezdjük a mondatot, hogy én akarom, akkor az nem a lelkünknek, a belsőnknek a valódi akarata, hanem az egónk, az elménknek az akarata, és az nem mindig azonos azzal, ami mi vagyunk. Az azzal azonos, amit már mondtam, a maszkokkal, amiket gyermekkorunktól kezdve megtanulunk, és ebbe a maszkrendszerbe tartozik bele a hitrendszer a családunktól, amit kapunk, ide tartoznak bele a társadalmi szokások, a társadalmi elvárások, ez mind-mind maszk, mindegyik kivétel nélkül, és valahol ott mélyen a maszkok alatt ott vagyunk mi. És ami úgy kezdődik, hogy így kell csinálni, meg így akarom csinálni, az ennek a maszkrendszernek a része, és ő most arra az állapotra, vagy elhatározásra jutott, hogy ő ezzel felhagy. Mert elege volt ebből a küzdelemből, elege volt abból, ahogy én nagyon sok évvel ezelőtt, amikor hasonló életszakaszon mentem keresztül, akkor azt mondtam, hogy elegem volt abból, hogy én mindig mindenkinek megfeleljek, és én eljátszom a jó kislányt, a jó feleséget, a jó anyát, a jó gyereket, szóval, hogy mindig eljátszok valamilyen szerepet, és ő valahogy itt ehhez az elegem van ebből állapotba jutott ez a személy. Aminek persze köze lehet ahhoz az energiához, amit mondtam, hogy ez most indul, és ha ilyesmit tapasztaltok magatokon, akkor az a célszerű, hogyha ebbe beleálltok, és engeditek, hogy mutassa, mi az, amit látni kell, és mutassa. Persze ezt nem mondom, hogy konfliktusmentes lesz, de hogy hosszú távú célokat nagy valószínűséggel szolgál, az hódziher. Na, és akkor megkérdezzük a veszteséget. Lehetséges, hogy itt ő úgy éli meg, hogy a családi mintái miatt le kell mondania egy találkozót, vagy lemondott már korábban egy találkozót, amit ő szíve szerint megtett volna, és hogy a békesség kedvéért akkor ő nem akart konfrontálódni, nem akart ebbe az egészbe beleállni, viszont, mint ahogy az előbb is mondtam, hogy ő ott van, hogy elege volt, nem akar már ezzel a másoknak való megfeleléssel foglalkozni, mert, és akkor itt ez a motiváció, ez a hatalmas szenvedély, ami a életének a középpontjában van, és a szívének kedves személlyel függ össze, mint ahogy mondtam, szinte belebetegíti magát ebbe. De és akkor a betegségről kérnék szépen, hogy ez hogyan és mit jelent. Elképzelhető, hogy a legváratlanabb pillanatokban jutnak eszébe olyan akadályok, olyan nehézségek,
amelyek nem is biztos, hogy ott vannak, de ő mégis úgy gondolja, hogy vannak, és akkor még egyet kérnek az ellenségre. Bizony. Azt hiszi, hogy ezt ő neki a sors rendelte, és azt meg kell ugrania, és hogy fél tőle, és hogy ő ebbe nem akar belefolyni, és tehát nem elég, hogy itt van ez a családi elvárásrendszer, vagy az eddigi környezetének az elvárásrendszere, és emiatt újra és újra le kell mondania mondjuk a találkozókat, vagy olyan kommunikációt folytat, ami nem segíti elő az ő vágyait, de előjön benne időről időre olyan, úgymond most az jön, hogy hülyeség, tehát olyan hülye gondolatok, hogy miért nem lehet ez, miért nem tud ő itt lenni, tehát hogy van neki baja épp elég magában is, mert ez az ő saját, ez már a maszk nélküli belsejében lévő kisítőség, és ilyen problémák állhatnak a hátterében, aminek persze az indikátora ezek voltak, tehát a kiinduló pontjai azok ezek voltak, hogy mit tapasztalt meg ő, milyen maszkokat hozott fel, és akkor ebből indítja, de hogyha eljut oda, hogy ő szembe mer nézni, és megmeri, és meglátja is, megmeri látni tulajdonképpen a tényeket, a valódi dolgokat, amit korábban nem akart látni, amin most változtatni akar, akkor ezek is sokat fognak gyöngülni, sokat fognak veszíteni az erejükből, és akkor már jobban érvényre juthat majd az, amit ő szeretne, amire ő vágyik. No, és akkor megnézzük azt, hogy vajon te vagy az a szívének kedves személy, akiről itt szó van, az ő mindennapjaiban, az életében. Szóval a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek. Lehetséges hivatalos akadálya a szerelem megélésének. Ez a hivatalos akadály például az, hogy ő párkapcsolatban van, és nem élheti szabadon meg az érzéseit. És lehetségesnek olyan gondolatai is, hogy a múltban valaki, te vagy ő féltékeny volt, és ez olyan dolgokat hozott elő, olyan sebeket nyitott fel, ami fájdalmas lehet benne, ami fájdalmat ébresztett benne, és azt még nem tudja feldolgozni. De akkor itt a bíróra kérnék szépen. Olyannyira fájdalmas, amit ott felébreszt, hogy nem is akar erről beszélni. Igen, itt amit mondtam, hogy lehetséges, hogy hivatalos akadályok vannak, és ha azt ő le akarná dönteni ezeket az akadályokat, az bizony veszteséggel járna, mégpedig akár a családja, akár a gyökereinek az elvesztése, vagy ő legalábbis így gondol, hogy ennek az elvesztésével járna. És akkor az ellenségre is kérek.
Egyes esetekben lehetséges, hogy itt, mint mondtam, egy meglévő párkapcsolat az, ami akadályként felmerül, ahol, ahol a osztozkodás, a hivatalos vállás jönne szóba. Az is látszik, hogy ha erről van szó, akkor az már nagyon nem működő kapcsolatról van szó, azt már csak az akarat tartja egyben, és helye van annak tulajdonképpen, annak is, hogy egy kapcsolatot az akarat tart egyben, akkor, hogyha nagyon fontos, ha valaha volt közöttük valódi szeretet. És itt nagyon gyakran tapasztalom, hogy nem mindig valódi szeretet az, amit az emberek most így gondolják, hogy persze, én régen szerettem. Nem az a valódi szeretet. Szerettem azt, amit ő adni tudott, szerettem, ahogyan ő hozzám fordult, szerettem azt, amit esetleg régen kihozott belőlem, hogy megnevettetett, szerettem, ilyen dolgokat szerettem, amit ő váltott ki belőlem, de nem azt az embert szerettem, és itt nagyon célszerű lenne neki is ezzel szembenézni, hogy mitől lett ez hirtelen ilyen hamis és beteg kapcsolatnak, mert amikor valódi szeretet van mögötte, akkor hát elég nehéz olyan dolgokat csinálni, hogy ilyen nagyon más előjelűvé váljanak a dolgok. Én példának mondok erre, hogy amikor az embernek van egy gyereke, annyi hülyeséget tudnak csinálni, és mégis szeretjük. No, az a szeretet. Amikor mindegy, hogy mit csinálnak. És ha ilyen módon gondolunk bele abba, hogy mondjuk a párunkkal, amikor összekerültünk, megvolt-e ez a fajta mély érzés, mint például, amit a gyerekünk iránt érzünk, vagy a hasonló hozzá, akkor nagyon ritkán fordul elő, hogy ilyen előjöjjön, és akkor igenis van helye annak, hogy küzdeni és akaratból összetartani, de amikor nem volt már eredetileg sem meg, mert éppen például akkor találkoztam a jelenlegi párommal, amikor én egy kapcsolatból kijöttem, és még sérült voltam, sebzett voltam, és jól esett az ő törődése, és figyelme, és gondolkodása, és én ezt annak gondoltam annak idején, hogy ez szeretet, valamilyen szinten az, de nem elég egy házassághoz. És amikor már úgy helyrejöttem, és akkor elmúlt ez a nagyon rövid életű érzés, addigra meg már lehet, hogy jött a baba, és akkor meg ott volt az ember kész helyzetbe. És amikor ilyen történik, és én erre gondolok, hogy ilyeneket érdemes úgy magunkban megnézni, és utána úgy nő fel a gyerek, csak a gyerek kedvéért. Sok emberrel találkoztam már, akik beleértve magamat is, akik azt mondták, hogy bárcsak inkább elváltak volna a szülők, mint hogy ezt a fajta akaratból együtt vagyunk a gyerekek kedvéért. És itt talán neki most ezzel lenne dolga, amit jó lenne, ha felismerne, ennek az energiáknak a hatására, amit mondtam, hogy az év végéig támogatnak bennünket ebbe, és mindenkit, akinek ilyen jellegű problémái van, javaslok, hogy ezt így vizsgálja meg magában. Tényleg segítenek az energiák, és ha megengedjük azt, hogy az égiek segítsék bennünk ezt a változást, akkor ők mutatnak egy olyan utat, aminek nem mondom, hogy teljesen sima és nyílegyenes út lesz, de ahova visz, az sokkal jobb állapot, mint amiben jelenleg vagyunk. Csak ezt az egónk, az emberi elménk azt hiszi, hogy ő jobban tudja, meg ragaszkodunk dolgokhoz, de tulajdonképpen itt arról van szó, hogy bíznunk kell az égiek akaratában, hogy ők jó helyre visznek. És itt a félelemre kérnék szépen most, hogy mitől fél,
Hoppó. Fél az eltávolodástól, vagy pedig, igen, fél az eltávolodástól, fél attól, hogy a távolság a szenvedély csökkenését hozza, vagy a távolság illúziója okozza benne ezt a nagyon erős szenvedélyt, ami persze lehetséges. De hogy illúzió-e vagy valóság, az mindenkinél különböző lehet. De úgy látom, hogy ez a félelem benne van, hogy a meglévő távolság köztetek, az mennyire segíti elő a szeretet növekedését. Mert ugyan a veled kapcsolatos gondolataiban ez a nagyon erős szeretet áll, és e körül jár minden e körül forog. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez. Mert ugye azt látjuk, hogy már gondolati szinten is érzi, vagy benne van a szeretet, szerelem. Kinél milyen erősségű, az eltérő lehet, de akkor a kérdés az, hogy ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban milyen érzései vannak, mit érez a néző iránt. Ez a szeretett személy mit érez a néző iránt. Nos, talán látjátok, hogy annyira vágyik arra, hogy kettőtök között a távolság megszűnjön, és együtt örüljetek egymásnak. És megint úgy jött ki, hogy ez a beteges szeretet, amit az előbb is láttunk a legelsőnél, ugyanebben a sorrendben, hogy hát akkor ez csak rátok vonatkozik. Ott ugyan a szerelmes nő volt ott, de itt megint ez jön ki, hogy nagyon, hát mondtam, hogy nem is akar róla beszélni, és nem tudok beszélni, annyira a hangját elveszi ennek a személynek, ez amit nem tud kiejteni. Na, és akkor a tolvajra kérnék szépen. Hát az, hogy most a távolság hogyan és mikor csökken, és hogy mikor engedik meg a találkozást, meg mikor lesz ebből valami, az olyan, mintha a sorstól függene, nagyon is. Viszont lehetséges, hogy itt azzal együtt függ a sorstól, hogy bizonyos függőségeitől, kötöttségeitől neki le kell mondani, meg kell válnia, és csak akkor lehet erről szó. Ebbe pedig például ti is hozzá tudtok segíteni, hogyha ha van neki ilyen függősége, akkor úgy invitáljátok, hogy ne kelljen, vagyis hogy ő erről a függőségéről, hát, ez tudatosuljon benne, inkább így mondom. Ez egy nagyon óvatos és okos kommunikációt igényel, hogy nem direktben mondani, hogy na nekem aztán piásan ne gyere ide, hanem az, hogy nagyon szeretnék például veled őszintén beszélni, és ezt leginkább akkor tudjuk megtenni, hogyha még éppen mindketten józanok vagyunk, és akkor nem arról beszélünk, hogy ő milyen sokat szokott inni, hanem arról, hogy mindketten józanok vagyunk, és mindketten ott vagyunk kézben. Ilyesmire gondolok, hogy ezt így meg lehet, hogy ne bántsuk meg a másikat, vagy ne rögtön védekező álláspontba kényszerítsük. És akkor még a katonatisztre kérnék szépen. Hát itt csak azt
azt ragozza tovább tulajdonképpen, hogy milyen nagy benne a vágy és a szenvedély. A betegségnél is kérnék szépen erre még, vagy mit tudhatunk meg, esetleg még plusz információt. Ja, hát az, hogy lelkileg is oda van ő teljesen, tehát az nem úgy van, hogy csak testileg, vagy a teste fáj, hanem mély depresszív állapotról beszél, amikor teljesen magába van zuhanva, a találkozás az már a gondolata is nehézséget okoz, és itt megint feltűnt az a külső körülmény, aminek jó lenne, hogyha pont kerülne a végére, vagy legalábbis a találkozásnak, vagy a találkozásban bizonytalansági tényezőként szerepel, és jó lenne, hogyha ezen lehetne változtatni. Legalábbis ő így gondolja, hogy ezt szeretné, úgyhogy azt látom itt veled kapcsolatban, úgyhogy az érzéseinél megint csak azt erősítik meg a lapok, hogy ő komolyan érez, és akkor itt felhívom a figyelmet, hogy nem mindenkire vonatkozik, ezt valahol belül érzi az ember, hogy most ez tényleg nekem szól, vagy ha egyébként nagyon komisz és nagyon utálatos szokott lenni, akkor az nem neked szól. Tehát így nem változik meg az ember csak azért, mert egy kártyajóslást nézünk, hanem akkor ez másnak szól. Tehát nem kell eltűrni mindenfélét, illetve semmit konkrétan így nem kell eltűrni, ha a másik személy olyan módon akarja adni. Nagyon sokféle megkereséssel találkozom, és nem értem, hogy illetve értem, mert hogy az, hogy szeressenek engem, azért én hajlandó vagyok bármit megfizetni, de nem. Tehát az nem szeretet, amiért nekem bármit kell, akár milyen nagy árat kell fizetni. A szeretet és a belső gyermek sérülés erről szól, hogy a szeretet az alanyi jogon jár. Tehát, hogy én annyira szerethető vagyok, bárki elmondhatja ezt, hogy annyira szerethető vagyok, hogy én nekem nem kell azért tenni semmit sem. Hogy a másik személy akkor is szeret, ha én cigánykereket hányok, és akkor is, hogyha éppen most ébredtem fel, és nem vagyok kisminkelve, és nem áll tökéletesen a hajam. Szóval ezt kell mindenképpen magában tudatosítani, hogy én így vagyok szerethető a magam egyszerűségében. És ha ez nincsen meg bennünk, mint ahogy ő is úgy látom, hogy ezzel szenved, akkor állandóan a másik személytől várja, meg valaki külső személytől várja azt, hogy őt azért szeressék, és itt a megfelelési kényszer hátterében is ez áll, hogy azért szeressék, mert hogy ő akkor megcsinál ezt meg ezt, de ez mind abból ered, hogy gyermekként nem azt a fajta szeretetet kaptuk meg, amire mi vágytunk, viszont felnőttként módunk van arra, hogy azt mondjuk, hogy megértettük, nem azt adták, de most én változtathatok a paramétereken, hogy én mire vágyom, változtathatok arra azon, hogy én hogy érzem jól magam, és ha valakinek ez tetszik, tetszik, ha nem tetszik, nem tetszik, én így vagyok jól. És amikor idáig eljutunk, akkor már nem fogunk belemenni egy olyan kapcsolatba, ahol csak azért szeretnek bennünket, mert mi aranyosak vagyunk, meg kedvesek vagyunk, meg akár fizetünk, vagy eltűrünk dolgokat. És ő neki azt hiszem, hogy ebben a kapcsolatban ez nagyon is így van még, de hát most van a felismerések időszaka, és biztosan fel is fogja ismerni, és remélhetőleg mindenki, aki itt van, ugyanígy fog tenni. De megnézzük, hogy a következő néhány napban, egy hétben mondjuk fog-e közeledni ez a személy a nézőhöz. Úgyhogy ez a kérdés, hogy mire vágyik ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban,
mire vágyik, és mit fog tenni a következő néhány napban, egy hétben a néző irányában, vagy a vágyai teljesítése irányában. Mit fog tenni, mire vágyik? Ez a nagy kérdés. Hát lehet, hogy a sors úgy tűnik neki, inkább így mondom, hogy a sors elveszi a lehetőségeket előle újra és újra, és az is lehetséges, hogy végig gondolja, hogy ezek a lehetőségek téged lelkileg nagyon megviselnek, magadba tudsz tőle zuhanni, nagyon utálod ezt az egész helyzetet, és ő úgy gondolja, hogy te így éled meg azt, hogy a sors közbeszólt, és megnézzük, hogy akkor mit jelent itt a veszteség, hogyan szól közbe a sors. Lehetséges, hogy úgy szól közbe, hogy nem lesz neki elég pénze, hogy jöjjön. De erre nem az a megoldás, hogy én adok neki, bármennyire is szeretném látni, mert ha például egy konkrétan férfiról van szó, hát egy férfinak, egy valódi férfinak, azért az megalázó, hogy a nő adjon neki pénzt, mert ott a férfiúi büszkesége sérül. Akinek ez nem megalázó, hát ott akkor kérdőjelek vannak egymás után, ami megint egy ilyen, ahogy mondják, a red flag, figyelmeztető, hogy nézzünk jobban meg, hogy akkor ez miről szól ez a kapcsolat. Célszerű ennek mindig így utána járni. Tehát lehetséges, hogy anyagi problémák, lehetséges, hogy elébb más problémák adódnak, akár az is, hogy mit tudom én, jönne és akkor összevesztek ti, vagy ő összeveszik valakivel, és akkor ez lesz ami problémaként jön elő, és akkor nézzük meg a szomorúságot, hogy arra mit kaphatunk, hogy te reakciódat jól látja el. Hát megint úgy látom, hogy elmarad ez a találkozó, és azért van itt a nagy lelki fájdalom a részedről, és ennek a találkozónak az is lehet, hogy másképp alakul, és nem csak nem egyszerűen elmarad, hanem másképpen alakul, mint esetleg a múltban történt. Más lesz a kimenetele, mint ahogy ez szokott lenni. De attól is alakulhat másképpen, amit itt mondtam. Tehát, hogy ő mondja, hogy ő nem tud jönni, mert nincs pénze, te meg azt mondod, hogy hát akkor jó, hát akkor majd ha lesz pénzed, akkor jössz. Mert ezek szoktak oda vezetni, hogy aztán később már mondjuk kér is, így konkrétan. És hát nem kell így a másik személyt elkapatni. És ha te férfi vagy nézőként is, ez egy nőről szól, női szeméről, akkor őt sem kell elkapatni. Tehát, mint az előbb mondtam, magadért szeressen azért, amit te adsz neki. Az adás az a természetes, hogy akit szeretünk, annak a legtöbbet oda akarjuk adni. Csak ez egy bizonyos szinthez köthető, hogy amikor a másik is ad, akkor mi is adunk, és akkor úgy jön létre. De addig, amíg csak mi adunk, azottan az egyensúlytalanság ott van, és az nem jó irányba vezet, és akkor az már egy ilyen nagyon felkiáltó jel, hogy figyelni, mert egyszer-kétszer előfordulhat, de rendszeressé ne váljon ez a dolog. És akkor még a gondolatra kérek szépen. Azon agyal, hogy mit találhatna ki. Valami újat, valami mást, valahogy, amivel mégiscsak elérni azt, amiben ő reménykedik.
Tehát lehetnek itt problémák az anyagiakkal, a családdal, mindenkivel kapcsolatban, és másképp alakulhatnak a dolgok, mint ahogy ő ezt eredetileg tervezte, de itt az látszik, hogy mintha ő más B-verziót is mondjuk kitalálna, és akkor azt szeretné, hogy ha nem jön össze az A terv, akkor jöjjön a B, vagy a C, és itt azt érzékelem, mint hogyha lenne neki többféle verziója, úgyhogy hát nagyon remélem, hogy minél több mindenkinél előfordul ez, hogy jönni fog, és lesz közöttetek találkozás, beszélgetés, minden, és hát ha úgy gondolod, hogy érdemes megfogadni, vagy meghallgatni azt, amit így tapasztalatok után mondom, akkor az szerintem mindenképpen hasznos lesz. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok azt, hogy ti ezt hogyan élitek meg, mármint azt, hogy hogyan élitek meg, hogy például amikor ő neki segítségre van szüksége, akkor ő szokott-e kérni rendszeresen segítséget tőletek, vagy ezt ő maga oldja meg, és inkább távol maradtok, vagy hogy kezelitek le azt, hogy ti távol tudtok-e maradni, vagy mennyire fontos ez nektek, hogy csak bármi áron jöjjön. Ezekről szívesen olvasok, hogyha megírjátok. Köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és olvasásra fel, mindenkinek javaslom. A weboldalon a blogokat 1-2 perces kis szösszenetekben foglaltam össze azt, hogy milyen az, amikor a gyermekkorunkban úgy éljük meg az életet, ahogyan. Úgyhogy minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!